Sziasztok, Bori vagyok, 22 éves, az egyetemen pszichológiát tanulok, ez éppen a 3. évem, szóval ha minden jól sikerül, akkor most nyáron fogok végezni, és a közösségben pedig mint sömenő fiatal, vagyis mint GCN tevékenykedem. Talán először Jézusnak a feltámadását, vagyis úgy igazán a feltámadás örömét 2 évvel ezelőtt otthonban tapasztaltam meg húsvétkor, amikor is ráébredtem, hogy Jézus mennyire azt szeretné, hogy én szabad legyek, hogy ő az életét azért áldozta föl, hogy az én életem teljes legyen, hogy én az örömet meg tudjam tapasztalni, és hogy ezt az örömet ezt elém nyújtja, ezt nekem adja, és nekem csak annyi a teendőm, hogy őt választom, és ez mennyire jó. Ezt az örömöt és ezt a szabadságot viszont elég nehéz megtalálnom így a mostani körülmények között a mindennapokban. Nem olyan rég fejeztem be a szakdolgozatomat, és miközben azt írtam, igazából nagyon arra csak problémára fókuszáltam, csak azt láttam, hogy milyen sok teendő van még vele, hogy mennyire le vagyok maradva, hogy ez mennyire szenvedéssel teli, és egyszerűen nem láttam túl a problémán. És valahogy Jézus szépen lassan megmutatta, hogy ő sokkal többet adott nekem, az életét adta nekem is. Ez sokkal több, mint hogy csak én erre a problémára fókuszáljak. És valahogy azt éreztem, hogy tovább kell néznem, tovább kell látnom ezen a problémán, és látnom kell az egészet, hogy Jézus igenis nekem adta az örömöt és a szabadságot. És hogy ebben a körülményben is, ami körülvesz, akár a karanténra vonatkoztatva, akár így a szakdogál előtt roskadva, akkor is az örömre hív az aktuális nehéz pillanatban is, és hogy ez a ponton túl kell látni, és hogy annyi minden van még. Valahogy egy kép is volt bennem ebben az időszakkal kapcsolatban, hogy egy ember volt szemem előtt, aki ment az úton, és folyamatosan csak a földet nézte. Viszont Jézus felemelte a tekintetét egy egész egyszerű mozdulattal, és végre körül tudott nézni, és tudta látni, hogy mennyire csodálatos mindaz, ami körbeveszi. Az akár az emberek, akár szobája, akár nem tudom, bármi igazából a természet, még intentről is szemlél. De valahogy sokkal több az, amire hívva vagyunk, és ez nagyon-nagyon szuper volt átélni, hogy a szabadság és az öröm ugyanúgy vár rám, ez nehéz időszakokban is, és ez csodálatos. Hát csak a saját példámon alapulva tudok kis tanácsot adni, ami talán az lenne, hogy a fókuszpont az maradjon Jézuson, mert ő tudja adni ezt az örömet és ezt a szabadságot, amit keresünk a mindennapokban, amire teremtve vagyunk igazából. És ez akár lehet, hogy ez a fókuszpont elterelődik egy adott problémára, hogy milyen kevés az inge, és hogy egyszerűen már bele vagyok zavarodva abban, hogy nem tudok kimenni és találkozni a barátaimmal. De ugyanúgy ez a fókuszpont arra is átirányulhat, hogy YouTube-on nézek nagyon vicces és trash videókat, amik zseniálisak, de valahogy ott van a mértéktelenség bennük, hogy jobban elveszek, és ha túl sok olyat nézek, akkor is Jézusról valahogy elmegy a fókuszpont. Szóval valahogy a tanácsom talán ez lenne, hogy próbáljátok meg mindig keresni Jézusnak a tekintetét, hogy az ő szemével tudjatok látni, és hogy valahogy őt tudjátok ezáltal a középpontba helyezni, hogy felismerjétek azt az örömöt, amire ő hív, hogy ez körülöttünk van. A szabadság körülöttünk van, még ilyen adott körülmények között is.